A tartályukból az átvezetékeken jut el a benzin az olefingyárba, ahol beengedik a benzint egy sűrű csőkígyóba, amit lánggal hevítenek. Hú, de forró! Igen, Propilla, nagyon forró. A csőkígyót egészen 850 Celsius fokig hevítik. A benzin molekulái először gázhalmazállapotúak lesznek, majd különböző molekulákra esnek szét, többek között etilénre és propilénre. Valahogy így. Hú, mennyi csőtartály és torony! Tisztára, mint egy űrállomás. Fú, tényleg, és megmutatom neked a legizgalmasabbat, ettől lemész hídba, az tuti. Ez a desztillációs torony. Fú, ez hatalmas! Olyan, mint egy rakéta. Szép, ugye? De a lényeg belül történik. Ez a torony képes szétválogatni a molekulákat nagyság szerint. Minél kisebb és könnyebb egy molekula, annál feljebb jut a toronyban. A nehezebb propilén korábban, itt a kisebb etilén feljebb jut a toronyban és hagyja el azt. Jé, ezek tök olyanok, mint mi. Látom, figyelsz! És Propilla hol van? Propilla most dolgozik a TVK-ban. Tudjátok, hol van a TVK? Igen! Apukám ott dolgozik. Nekem meg a papám. És nagyok a katalizátorok? Nagyon kicsi. Szemmel nem lehet látni őket. Akkor miért látunk téged? Mert én ki vagyok nagyítva. Nem értem. Egy nagy nagyítóval kivezítottak engem. Mekkora vagy valóságban? 0,00001 centiméter. Júj, az nagyon Igaz, hogy egy tényleg nagyobb mellett. Igaz. Miért nem látni? Egyszerűen Propilla. Ja, Propillát lehet látni. Nem lehet látni engem. Csak nagyítóval. Igen, csak mikroszkóppal. Tudtok átolni? Igen! És te tudsz? Én csak így tudok, hogy nézze. Köszönöm, de igen.
molekulákból, és például propilén molekulákból is. Lili? Ajánljunk meg! Jó. 1, 2, 3. Köszönöm szépen! Nagyon aranyosak voltatok!